Bonjour et bienvenue à vous, chers téléspectateurs. Au cours des leçons suivantes, nous allons apprendre les pronoms possessifs au pluriel. En ce qui concerne le vocabulaire, nous allons apprendre quelques mots au sujet des objets du quotidien. Installez-vous confortablement et allons-y. Köszöntöm a kedves nézőket, kezdjük is el a tanulást. A következő néhány lecke során megismerkedhetnek majd a birtokos névmásokkal többes számban. Ezeket a névmásokat használja a francia a birtokos jelző és az azt követő főnév helyettesítésére, ugyanis a birtokos névmás kifejezi a birtokos számát, továbbá a birtok nemét és számát is. Ami a szókincset illeti, ezúttal néhány mindennapi használati tárgy nevével bővíthetik majd a szókincsüket. D'abord, voyons un couple, une femme et son mari à la maison. Avant de partir en vacances, ils parlent de leurs objets nécessaires pour leur voyage. Charlotte, est-ce que tu as mis nos portefeuilles dans ton sac? Oui, je les y ai mis. J'ai cherché les parapluies, mais je n'ai pas trouvé les nôtres. Est-ce que les enfants ont les leurs? Oui, nous pouvons les utiliser. Est-ce que ce sont tes clés? Oui, ce sont les miennes. Je n'ai pas vu les tiennes. Az előbbi szituációban egy házaspárt láthattak otthon, amint a legszükségesebb holmikról beszélgettek indulás előtt. A most látható kérdést a férfi tette fel a feleségének, benne egy a mindennapi életben nélkülözhetetlen holmi, a kulcs neve látható többes számban. Ezek a te kulcsaid? Est-ce que ce sont tes clés? A kérdésre adott válaszban a feleség az egyes szám első személyű birtokos és többes számú hímnemű birtok esetén használt birtokos névmást használta. Igen, ezek az enyéim. Oui, ce sont les miennes. A most látható mondat még mindig a kulcsokról szól, de ezúttal az egyes szám második személyű birtokos és a többes szám nőnemű birtok esetén használatos birtokos névmást láthatják, mivel a nő a férjéhez szól. Nem láttam a tieidet. Je n'ai pas vu les tiennes. Très bien. Pour continuer, voyons une secrétaire et son patron au bureau. Ils travaillent en parlant de quelques objets utiles. Béatrice, est-ce que les dossiers verts sont les vôtres? Non, ces dossiers ne sont pas les miens. J'ai une collègue au premier étage. Ce sont les siens. Est-ce que les ciseaux sont les nôtres? Oui, les ciseaux et les carnets de poche sont les nôtres. Je les ai achetés hier. Az előbbi szituációban egy titkárnő és a főnöke beszélgetett az irodában munka közben. A most látható mondatban többes számban láthatják a hímnemű dosszié szót, és rögtön utána az egyes számú birtokos és többes számú hímnemű birtok esetén használandó birtokos névmás is szerepel. Ezek a dossziék nem az enyémek. Ces dossiers ne sont pas les miens. A most látható kérdésben az olló szó szerepel, ami magyarul egyes számban van ugyan, de a francia a többes számú főnévként használja, ezért láthatják itt a többes számú birtok esetén használt birtokos névmást. Ez az olló a miénk. Est-ce que ces ciseaux sont les nôtres? Maintenant, apprenez les pronoms possessifs au pluriel avec moi. Most Jean-Marie segítségével ismerkedjenek meg a birtokos névmásokkal többes számban. Szerencsére a többes számú birtokos esetén itt könnyebb dolgunk lesz, mert csak egy alak létezik, akár hímnemű, akár nőnemű birtokokról van szó. Veuillez répéter après moi, s'il vous plaît. Ce sont mes dossiers. Ce sont les miens. Les miens. Ce sont mes clés. Ce sont les miennes. Les miennes. Ce sont tes dossiers. Ce sont les tiens. Les tiens. Ce sont tes clés. Ce sont les tiennes. Les tiennes. Ce sont les dossiers de la fille. Ce sont les siens. Les siens. Ce sont les clés du garçon. Ce sont les siennes. Les siennes. Ce sont nos dossiers. Ce sont les nôtres. Les nôtres. Ce sont vos clés. Ce sont les vôtres. Les vôtres. Ce sont les dossiers des filles. Ce sont les leurs. Les leurs. Ce sont les clés des garçons. Ce sont les leurs. Les leurs. Au cours de la leçon suivante, nous allons apprendre quelques mots concernant les objets du quotidien. A következő órán néhány mindennapi használati tárgy nevét fogjuk megtanulni franciául. Merci beaucoup de votre attention. À bientôt. Et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.mediaclick.hu.